A műsorszám termék megjelenítést tartalmaz. Hajnisz Kitchen, Szőlősi Hajni műsora. Szép jó napot kívánok, ez itt a Hajnisz Kitchen, jó magam Szőlősi Hajni vagyok, és ma egy különleges vidékre utazunk, átlépjük az országhatárt. Vendégem Lukács János, szia! Szia, Hajni! Aki a Dalmát tengerpartról, a Dalmát konyháról, illetve a hajózásról és a hajózáson való főzőcskézésről, jaj, de szépen mondtam, fog nekünk mesélni. Kedves János, hogy a túróba kerültél te oda? Pesti vagány, itt dolgozik, él, csinálja a kis életét, a cégét, és beleszerettél a tengerbe. Na de hogy? Hogy kerültél oda? Tipikus, ahogy mindenki más is. Igen? Valaki fogott és elvitt. Tényleg? Igen. Van egy szabad heted? Van. És ott ragadtam. Tényleg? Ez volt immáron lassan 20 éve. Az igen. Így van. Szerelem volt első látásra? Hát a víz szeretet az megvolt, buvárkodtam korábban, ezáltal jártam az Adrián is. A szép vidék egyébként, az adriai buvárkodás is tartogat izgalmakat, de ez egy másik műsor témája lehetne, azt gondolom. Igen. És akkor így nem tudtam nemet mondani a kedves invitálásra, hogy élő ballasztnak. Ja, hogy ez volt a szerepet, tehát te voltál az, aki Súly. most ugye a vitorlásnál van ez, ugye? Amikor ugye a tévében szoktuk látni a versenyeken, hogy emberek így lógnak a hajó oldalából így kifele, kapaszkodnak valamibe, és így mindig azt várom, hogy mikor fognak leesni onnan. Az voltál te? Azt hiszem, a trapézolásnak hívják. Jó, ezek egy picivel nagyobb hajók annál, és úgy hívják őket a versenyzésre foglalkozó barátaink, hogy bútorszállítók. Ugye ők hajóznak, azok arra vannak felkészítve, hogy könnyű legyen és gyors, amivel meg mi hajózunk, az meg arra van felkészítve, hogy legyen benne hűtőszekrény, mert akkor már jacht, meg tűzhely, meg ágy, meg szekrény, meg tehát, asztal. hogy ez a különbség gyakorlatilag, tehát, hogy a komfortfokozat, ami... Hát bizonyos besorolás szerint a hajó az akkor jacht, hogyha van benne hűtőszekrény. Nem mondod, tehát, hogy a hűtőszekrény a múlik? Hát én azt gondolom, hogy ez nagyon fontos eleme egy hajónak. Ez nekem nagyon szimpatikus, mert abban lehet tárolni az ételt és az italt, ami önmagában nem csak mint túlélés eszköz, hanem ilyen buborékos italok, meg ilyen, és most nem az ásványvízre gondoltam, mert azért hajó mellé azért úgy általában pezsgősábbany és ilyesmi dukál, nem? Dehogy is. Ez mennyire luxus életforma? Tehát, hogyha átlagember, ugye Horvátországban azért nagyon sokan járnak nyaralni, mert ugye az a legközelebbi tengerpart, a Balaton az általában tele van, és amikor az ember egy picit mást akar, és mondjuk esetleg olcsóban akarja, akkor vicces, de elmegy, vagy szomorú, de elmegy a horvát tengerpartra. Viszont ez a hajó maga, azért ez eléggé egy ilyen kicsit luxusabb kategória, nem? Elmesélem, hogy most egy picit előre szaladtunk szerintem, hogy keveredtem én aztán a hajós bizniszbe beleelni egy kicsit mélyebben, hogy hogyan lett a szerelemből üzlet, de előzetesen annyit, hogy ugye a hajó az gyakorlatilag egy úszó nyaraló. Méretétől függően kényelmesen tud szállítani 4, 6, 8, 10, esetleg 12 főt, biztosítja az ő mindennapi szükségleteiket. Bocsáss meg, hogy belevágok, ez tök jó, tehát mindennapi szükséglet. Ugye az étel az egyik, és hát ugye most itt egy konyhában ülünk idézőjelben, még a stúdiónak is tűnik. 12 ember, aki össze van zárva egy hajón, amit akárhogy nézek, azért nyaraló ide, nyaraló oda, feeling, sunshine, sirályok, meg minden kutyafüle, akkor is egy nagyon szűk, nagyon kicsi helyen össze van zárva 10-12 ember. Az a nagy szerelmeket is próbára teheti egy hét alatt. Tehát azért láttunk már ilyeneket, hogy addig tartott a szerelem. Van hűtőszekrény, van konyha. Egy ilyen pici térben 12 embernek hogy a túróba tudod megoldani, hogy egy héten keresztül nem mindig azt tegye, vagy ilyenkor kiköttök valahol, és akkor mindenki elindul a tengerparton, vannak ezek a kis macskaköves kis utcák, vagy kín vagytok a nyílt vizen 4 napig. Halásztok? Kulcs szó volt, amit most mondtál, a kikötés. Ez egy nagyon fontos dolog. Egyébként a hajózásnál is mindig azt kell megtanulni legelőször. A vitorlakezelés az ráír utána tanulni meg kikötni. De egyébként a programok tervezésénél én azt tanácsolom mindenkinek, hogy maximálisan vegye figyelembe a programon résztvevőknek a személyes elképzelést és igényeit, mert hogyha olyan csapatot keverünk össze egy hajón, akik szeretnének nagy távokat, adott esetben éjszaka is vitorlázni, olyanokkal, akik pedig érdeklődnek a helyi kultúra, a gasztronómia, a borkóstolás szépsége iránt, akkor abban nyilván lesznek konfliktus helyzetek. Én általában úgy szoktam ezt tervezni, hogy a kecske is jól lakjon, a káposzta is megmaradjon. Milyen szép karás hasonló. Lehetőség szerint, igen, amikor a szélviszonyok lehetővé teszik, akkor vitorlázunk, amikor a szélviszonyok kevésbé alkalmasak a vitorlázásra, akkor pedig olyan szárazföldi programokat szervezzünk, vagy hogyha nagyon meleg van és nagyon nyár van, akkor nyilván lehet vízi programokat is szervezni.
ahol aztán megtalálja az érdeklődésének megfelelő programokat mindenki, akár gasztronómia, akár borkóstolás, akár kultúra, illetve én azt gondolom, hogy egy hajó valóban kicsi élettér ahhoz, hogy egymást hosszú távon megbízhatóan elviseljük, igen. Illetve egy pár nap után mozgásigényed is jelentősen megnő, hogy ott ücsörögsz, a mozgás az kimerül abban, hogy emelgeted a poharat, igen. Vagy kibontod a... Horgászni, halászni, tényleg egy ilyen jakton most ez így, tehát hogyha a botot lógatod be, akkor ugye horgászol, ha már egy nagyobb lendülete hálóval, akkor halászol. Van arra is mód, hogyha valaki ilyet szeretne? Tehát, hogy elmegy egy ilyen helyre, most az, hogy lógatja a pecabotot itt a híd alatt Budapesten, vagy a Tisztatavon, vagy bárhol, az annak is van egy feelingje, de mondjuk szeretne egy ilyet kipróbálni, hogy ő mit tudom én, milyen mini cápára, meg nem tudom. Hát, azt olvastam most itt, hogy a Dalmáciában több mint 100 féle olyan hal van, ami fogyasztható, tehát, hogy nem csak jól néz ki, meg visszadobom, meg szép, hanem úgy eszik. Tehát ugye nálunk van keszeg, ponty, harcsa, amúr, aztán itt nagyjából be is fejeztük, nyilván van még egy-kettő, de hogy erre leszűkül, süllő meg ilyenekre, 100 valahányféle hal, az iszonyatosan sok. Tehát mi azt így föl se tudjuk fogni szerintem, hogy te például egy ilyenben topzódsz? Tehát, hogy ezt te már kihasználtad ezt a lehetőséget? Persze, a Trogiri halpiacon, vagy a Spliti halpiacon. Ja, te, hogy nem, te fogod. Ja. Azt hittem, hogy te fogod magadnak. Érdeklődő és vállalkozó kedvű hajós barátaink az első pár alkalommal szoktak hozni dunai, balatoni horgászfelszerelésükből néhány darabot, és majd akkor ők megfogják azt, amit mi fogunk enni, igen. És érdekes módon nem fognak soha semmit. Tehát ennek az nyilván megvan a maga persze, a helyi viszonyokhoz illeszkedő technikái. Igen. Lehet próbálkozni, időtöltésnek jó, de erre bízni a csapat élelmezését, szerintem túl optimista. Elképzeltem, hogy nagy okosok megjelennek ilyen mindenféle dizájn szerkókban, dizájn botokkal, meg nek hívják ezt a valami kis... Nem, vannak ilyen kaják, amiket versenyen vesznek, ez a nem boili, mit tudom, mi az ilyen összehegeztett mindenféle szuper nasikkal, meg nem tudom, mi valamit nyilván a tengeri halak kiröhögnek, mert nem érdekli őket. No, de hogy mit főzünk, ugye itt már igen. Akkor azért langyos volt, csak hát nem mi fogjuk, hogy még a legkisebb településeken is, ahol van egy minimális kis halászkikötő, igen. Ott ezt a tevékenységet űzik a dalmát emberek, igen. És hogyha reggel résen vagy. A reggel az mit jelent? Hát a reggel az azt jelenti, hogy mondjuk 7:30 előtt lehetőleg. Aha, tehát akkor nyaraláson a kedves vendégeknek te szerzed be a halat. Akár, így van. Mert hogy nyilván nyaraláson nem akar fölkelni 6-kor, van, aki fölkel persze, de azért alapvetően. Igen? És akkor egészen sok mindent is nagyon frissen be lehet szerezni. A nagyobb településeken pedig vannak a ribaricák, a halboltok. Ribarica? Igen, ami úgy működik, hogy a halász viszi be az árut, ez az ajtón, és ugyanazon az ajtón a vásárló meg viszi ki az árut, tehát a halbolt az úgy működik, mint egy tőzsde gyakorlatilag. De jó, ez engem érdekel, mert még kérdeznék mindenféléket. Tartunk egy kis szünetet, és innen fogjuk folytatni. Félek, de akarom mégis. A lányok mondták, nem lesz baj. Szeretem és akarom én is. Nagy lány vagyok, aki tudja, hogy mit akar. A mama leül, iszik egy meggyet. A papa kiabál. Ne kiabálj, nem ő tehet róla. Tavasz van, bennem áll a bál. Csillag gyullad, az ég most vörös színben ég. A gyermekkor unalomba fullad, ki tudja, mi várhat rám még. Egy érintéssel indult minden, viszek hittem, nem tudtam, hogy a legdrágább van ingyen, az Isten lábát megfogtam. Félek, de akarom mégis. A lányok mondták, nem lesz baj. Szeretem és akarom én is. Nagy lány vagyok, aki tudja, hogy mit akar. A mama leül, iszik egy meggyet. A papa kiabál. Ne kiabálj, nem ő tehet róla. Tavasz van, bennem áll a bál. Nyílik a virág, végre itt vagy szívemben. A helyed megvan rég. A füstös klub unalomba fullad. Nyitva a terasz, kék az ég. Egy első szóval indult minden. Viccnek hittem, nem tudtam,
ingyen az Isten lábát megfogtam. Ne búsulj, várd ki a végét, lehet igazad lesz mama. Ha elhajít, mint megunt babát, kisgyerekként futok haza. Félek, de akarom mégis, a lányok mondták, nem lesz baj. Szeretem és akarom én is, nagy lány vagyok, aki tudja, hogy mit akar. A mama leül, iszik egy megyet, a papa kiabál, ne kiabálj, nem ölthet róla, tavasz van, bennem áll a bál. Félek, de akarom mégis, a lányok mondták, nem lesz baj. Szeretem és akarom én is, nagy lány vagyok, aki tudja, hogy mit akar. A mama leül, iszik egy megyet, a papa kiabál, ne kiabálj, nem ölthet róla, tavasz van, bennem áll a bál. Dunakanyar FM 94.1, a hullámok hullámhosszán. Szép napot kívánok, és újra itt ülünk a Hajni's Kitchenben, a Hajni konyhájában. Vendégem Lukács János, akivel a Dalmát konyháról, a hajózásról és a horvát tengerparti élményekről beszélgetünk, hiszen ez mindannyiunkat érdekelhet. Szia János! Szia Hajni! Hát ugye a horvát tengerpart az most egy ilyen felkapott turisztikai cél, mondjuk így. Említetted az előbb, hogy ennek volt valami rossz híre egy a kaja szempontjából, vagy hogy így annyira nem szerették, de hogy nagyon-nagyon sokat fejlődtek, én úgy látom az utóbbi időkben. Nem csak kaja szempontjából, ugye egyáltalán. Érvényesülnek a verseny elemei Horvátországban is. Nagyon keményen keresleti piac volt, hogy így fogalmazzak az első 10 évben, amikor én elkezdtem Horvátországba 90-es évek elején vendégként turizmusban megfordulni. Jellemzően az volt, hogy csatakos olajba sült krumpli, borzasztóan drágán adott, ám de nem jól elkészített, amúgy egyébként frissen fogott jó minőségű hal, de... Igen, meg ez a csevapcsicsa, meg ez a plivaccsicsa, vagy nem tudom mi az a másik, amit nem tudok kimondani. Kifejezetten horvát nemzeti ételek, de egyébként magukévá tették, itt a szerb-horvát viszálykodás ellenére egy jó csevapot, vagy pleszkavicát, azt egyébként a legtöbb helyen mondd ki még egyszer, azt nem tudtam kimondani. De jó, de hát azért ennél sokkal nagyobb volumenű, és sokkal izgalmasabb és szélesebb rétegű ez a dalmát konyha. Az alapanyagok ugye alapvetően meghatározzák a dalmát konyhát, ugye, hogy mi az, ami ott megterem, és mi az, amiből jó minőség van. Hát mi az, ami ott megterem? Mesélj. Sonka. Sonkafát, vagy mi? Mert akkor azt nekünk itt az Oliva érte sonkafát itt nekünk, és ezt így, igen? Ők úgy hívják, hogy prosciutto. Aha. És az is speciálisan készül egyébként, sózás érlelés után, kicsi füstölés után szabad levegőn szárítják nagyon sokáig. És most gondolom már nekik saját só, tehát hogy ugye a tengerparton nyilván adódik. Sós levegő, ez saját só is, meg a sós levegő is hozzátesz nyilván az ízvilághoz, és túl vagyunk azon is, hogy nem fél centi vastag szeleteket vágnak le, hanem igen, most már úgy szép a tálalás. Úgyhogy szerintem nagyon jó bánnak a báránnyal, de nem vallanak szégyent akkor se, hogyha borjú, vagy marhahús kerül a konyhára, és ugye az alap a halak. Igen, hát mondom, ez a 100 valahány, de magán a számon ezt már emlegettem. Fűszert azt relatíve keveset használnak, ami jó, mert ezeknek a jó minőségű alapanyagoknak az íze tud dominálni. A paprikát azt nem ismerik, inkább borsot használnak, meg fokhagymát, meg petrezselymet. Azt nagyon szeretem, azt itt én egérlettem, és én nyersen eszem a petrezselymet, a bazsalikomot, meg ilyen zöld növényeket itt szoktam. És a spenótot? Azt ismerem, főleg főzés közben ezt a bébi spenótot szoktam, és akkor az úgy tök, tehát, hogy jó, hát vannak ilyen fejlődéseink. Kérlek szépen azt is olvastam valahol, hogy tehát nyilván ennyi hal mellett van ilyen hallevesszerű is, mert hogy ugye az adja magát, és hogy a főzés mindig bor és tengervíz keverékében történik. Tehát oké, mi itt megnyitjuk a csapot, vagy a kútból húzzuk a vizet, hát nyilván nem tudunk tengervizet, mert hogy azért az egy kicsit hosszú ebéd lenne. Tengervízből főznek? Te is szoktál tengervízből főzni? Tehát, hogy leengeded a hajó egyik oldalán megy a csat, tehát hogy honnan veszel tiszta tengervizet, mert az egy kikötőben, na. Nem, kikötőben nem veszünk soha tiszta tengervizet, de nagyon ritkán kötünk egyébként kikötőben.
Általában az a jellemző, hogy a kikötők azok, bár komfortfokozatuk az magasabb, de zajosabb, nyüzsgősebb, úgyhogy horgonyon kötünk ki, nagyon sok bolyázott terület van, bolyázott többet. Amikor ezekkel a lufinak tűnő izékkal, amikben nehezék van, így körbe van rakva. Hát ezek jellemzően ilyen 5-6-7-800 kilós betontömbökhöz rögzített bolyák, amik egy 20 tonnás hajóval is megbirkóznak akár 100 km/h széle. Egy ilyen sok kilós, hány kilós betontömbök? Hát ezek ilyen fél egy tonna közötti betontömbökhöz vannak rögzítve. Tehát ez valami géppel, nem? Hát ezt így nem... Hát azt egyszer oda berakják, és akkor utána az ott van. Látszik, hogy értek a hajózáshoz. Maximum a kötelet... Szerintem a hallgatók nagy része kb. Ugyanennyire ért hozzá. Kötelet kell kicserélni. És ezek olyan helyek, ahol általában tiszta a víz is, és akkor onnan lehet azért meríteni. Arra óvatosnak kell lenni, mert a tengervíznek a sótartalma az rendkívül magas. Tehát csak tengervízzel főzni, akkor az a szerelmes a háziasszony effektus következik. De jó, és tényleg most, hogy mondod, tehát ugye tök logikus, csak hogy az ember, amikor nincs benne praxis, akkor hajlamos ezt úgy elegánsan elfelejteni, illetve végig se gondolja. Hát tésztát ne főz tengervízben, mert lehetetlen lesz, annyira sós. Ja, hogy ezek szerint akkor komoly tapasztalatod van. Tényleg, akkor tehát így mindent kipróbáltál, hogy lehet. Ja, hogy nem jó főzni, igen, azt is kipróbáltuk. Nem, hát ugye eleve te szeretsz főzni, tehát ugye neked ez adott volt, hogyha ott vagy, akkor ezt mikor kezdted el? Tehát, hogy általában a férfi ember az vagy nagyon szeret főzni, vagy a konyha közelébe sem megy. Tehát ez a két típus van, átmenet nincs, kivéve a szakmailag, aki ezzel foglalkozik, az egy más kategória. Előfőztem, mint érettségiztem. Tényleg? Ennyire korán? Igen. De komoly, ilyen nagy gurman vagy. Szereted a hasadat. Szeretem. De te nem csak főzni szeretsz, hanem ugye hát azért a bor témában is eléggé otthon vagy. Tehát, hogy ugye, mivel ismered a pincészeteket, neked is van egy kis területed, Szexádon pont, ha jól tudom. Tehát, hogy azért úgy belefeküdtél ebbe a témába is úgy viszonylag jól. Ha dalmátborok milyenek? Tehát oké, hogy tengervízzel főzünk, meg borral főzünk, de azok nekünk úgy kimaradtak. Tehát ismerjük a francia borokat, ismerjük az olasz borokat, ismerjük az osztrák borokat, már mindent ismerünk. A dalmátborok, amik ráadásul olyan szőlőfajták is, amiket aztán végképp azt se tudjuk, hogy eszik-e vagy isszák. Milyenek a dalmátborok? Egyre jobbak. Árérték arányra még szerintem azért akad panasz. Megvannak a dalmát térségekre jellemző szőlőfajták. Ezeket én sem ismerem mindet, viszont nagyon lelkesen fogyasztom. Ugye, amit kiemelnék, a posip, nagyon szép élményeink voltak most a tavaszi időszakban kétszer is. A posip szőlőfajta elsődleges termőterülete az Korčula szigete. Ez fehér vagy vörös? Fehér, ez fehérbor. Szép, közepesen savas, közepesen testes, és nagyon ezekhez a halas... Nagyon illik hozzá, igen. Bejesát-félsziget, Korčula, aztán ugye amit ismerünk, csak más néven a Graševina, az inkább az északi területek, igen. Az nem annyira dalmáció, ugye az a Riesling. Igen. Az ő Graševina, igen. Jó, ezeket írd már fel, hogyha arra járok, tudjak már rendelni magamnak egy pohár bort, igen. Szóval egyre jobbak a horvát borok. Én azt érzékelem azért, hogy borzasztóan magas áron adják, főleg a vendéglátásba. Aha. És ugye visszatérve egy pár szóval a vendéglátás fejlődésére, hogy nagyon ügyesen kihasználják a tengeri imidzset, olyan ételeket is készítenek nagyon nívós éttermekben, ami egyébként nem horvát alapanyag. Például tonhal az állandóan ott van az étlapon, és nagyon jók a tonhaltatár, nagyon jó a... Hát ez olyan picit most még hülye példa is, mint a balatoni heg, tehát hogy nyilván nem onnan halásztak ki, mert hogy... Van tonhal, Van tonhal, csak a tonhalra van halászati tilalmi időszak. Aha. És nyilván abban az időszakban is az éttermekben kapott, tehát akkor vagy tilalom ellenére halásszák, ezt én nem tételezem fel, természetesen ez elő se fordulhat. Vagy Norvégiából, vagy bárhonnan hozzák a tonhalat. De nagyon sokszor látunk karthalat is, élőt a tengerben. Tehát nem csak a tányéron a karthalszéket, hanem karthalat, vadászni például. Úgy lehet észrevenni leginkább a karthalat, ahogy nálunk Magyarországon is a ragadozókat, hogy kergetik a kishalakat, és akkor porzik a víz, menekülnek a kishalak, és akkor kiúrik a karthal egyszer csak. De jó, ez az, aminek ilyen, tényleg ugye a karthalat neki az óra ilyen, tényleg olyan, mint kard lenne odahegesztve. Iszonyú ügyesen ötvözik a tenger imidzset, nem az Adria image, az igaz a tenger image, de azért ott vannak benne a helyben fogható, és nyilván helyben beszerzett alapanyagok is, a polip, a tintahal, a fehérhúsú szép halaik, a homár, úgyhogy... Ilyenek vannak ott lent abban a tengerben? Van, élnek persze, lazac nem, de hogyha lazactéket teszel, az biztos nem, de tonhal igen, meg karthal is. Nagyon sokat látunk, ez most nem a gasztronómia része, egyébként delfineket is azt nem szoktuk megenni, de delfin azt minden alkalommal látunk. Most leesett az állam. Hú, de jó! Akkor ezt a halas témát feszegetjük még egy kicsit, mert ez tök jónak tűnik nekem. És tartunk egy kis szünetet, és visszajövünk.
dance as we dip in the melodic sea. Rhythm keeps flowing and drips to MC. Sweet sugar pop, rocks and pop. You don't stop till the sweet beat drops. I shall improve as I stick and move. Vivid poems recited on top of the groove. Smooth mind, floating like a butterfly. Notes set afloat, sung like a lullaby. Brace yourself as the beat hits ya. Dip, trip, flip, fantasia. What's that? Diddy diddy bop. Yeah. Diddy diddy bop. Funky, funky. Feel the beat drop, jazz and hip hop. Dripping in your dome makes your zone and bop. Funk confusion, a fly illusion. Keeps you coasting on the rhythm you're cruising. Up, down, round and round, rhymes profound. But nevertheless, you got to get down. Fantasy freak through the beat so unique. You move your feet and sweat from the heat. Back to the fact, I'm the Mac and I know that. The way I keep the rhyme, someone call me a poet. Poem steady flowing, growing, showing sights and sound. Caught in the groove, invitation I'm found. Many tripped and tore upon the rhymes they soared to an infinite height, to the realm of the hardcore. Here we go, off I take ya. Dip, trip, flip, fantasia. What's that? Diddy diddy bop. Yeah. Diddy diddy bop. Funky, funky. What's that? Diddy diddy bop. Yeah. Diddy diddy bop. Funky, funky. Jump to the jam, boogie woogie jam slam. Bust the dialect, I'm the man in command. Come flow with the sounds of the mighty mic master. Rhyming on the mic, I'm bringing suckers to disaster. Buku ducks, but I still rock Nike. With the razzle dazzle, star I might be. Scribble, jabble, scrabble on the microphone, I babble as I fix the funky words into a puzzle. Yes, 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 on and on as I flex. Get with the flow, birds manifest. Feel the vibe from here to Asia. Dip, trip, flip, fantasia. Ow, you don't stop. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Give me more of that funky horn. What's that? Yeah. Funky, funky. Diddy diddy bop. Diddy diddy bop. Funky, funky. What's that? Diddy diddy bop. Yeah. Diddy diddy bop. Funky, funky. What's that? Yeah. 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 Funky, funky. What's that? Diddy diddy bop. Yeah. Diddy diddy bop. Funky, funky. A műsorszám termék megjelenítést tartalmazott. Reklám. Az autózás múltja érdekes, izgalmas, rejtélyekkel és kalandokkal teli. Ön is kíváncsi rá? Veterán Garázs magazin. Nem csak szakembereknek. Keresse az újságárusoknál. Hippodrom és Lovarda. Egy magazin, mely fantasztikus kivitelben exkluzív tartalmat kínál a lovak, a lóversenypályák és az istálók szerelmeseinek. Lovazz velünk! Hippodrom és Lovarda. Keresd az újságárusoknál, a CBA-kban és a jobb benzinkutakon. Üdvözlöm Önöket! Radics Márk vagyok, a Sztárlimonádé főszerkesztője. Havonta megjelenő bulvárlapunkban csak is az Önök kedvenceiről írunk. Keressenek minket az újságárusoknál. Láng József színművész vagyok. Már 55 éve, hogy estéről estére a színpadra lépek, és már 5 éve, hogy hónapról hónapra a Pepita magazint olvasom. Pepita magazin. Film, színház és a nagyvilág. Keresse az újságárusoknál. Recept és rejtvény.
mindenkit lefőzhet. És még nyerhet is. Recept és rejtvény. Főzzön, fejtsen, nyerjen! Úgy ennék egy kis édességet. Együnk halvát. Mit? Halvát. Júj. Pörkölt és őrölt napraforgómakból készült finomság. Egészségesebb a csokinál, gluténmentes, tele van fehérjével, E-vitaminnal és vassal. Többféle ízben kapható, én mindet nagyon szeretem. Jaj, de finom! Ide vele! Halva, a napérlelte egészség. Keresse a CBA és Coop élelmiszerboltokban. De finom. Én mondtam. Reklámot hallottak. Hajni's Kitchen, szőlősi hajni műsora. És újra itt vagyunk a stúdióban, Hajni's Kitchen, vendégem Lukács János, aki valami szerelemről beszél, meg sós tenger, meg bor, meg dalmát, konyha, meg minden is, és tényleg ott tartunk már. Szia, Jani! Szia, Hajni! Szerelem! Úristen, várjál, még mielőtt teljesen szerelmesek lennénk, ráadásul pasik. Nem félreérteni, csak a konyha meleg, ők nem. Tehát ott tartunk, hogy van az rengeteg hal, meg hogy van delfin, tehát hogy ott csónakázol, most így idézőjelben, tehát ott hajókázol, és a delfinek ugrálnak körülötted. Komolyan? Egy idő után meg is unod, igen. Hát azt nem tudom, hogy mikor lehet megunni, sajnos én még nem tartok ott. Ez úgy kezdődik, hogy nézzétek, delfin, mindenki kiabál, fut, szalad, igen. Fényképezőgépért megy, videókameráért megy, utána de aranyosak, de jó fejek, még mindig itt vannak. Mikor mennek már el? Az igazság, hogy ez nekem hogy azért, ez tiszta ciki, tehát itt ülök 146 000 évesen a stúdióban, és én még életemben nem láttam delfint. És ez ugye nekem mindig az volt, hogy delfin, az el kell menni Amerikába, ott vannak ezek a delfináriumok, meg nem tudom, és közben meg itt van a szomszédban a delfin. Nagyon helyesek, érdeklődőek, odajönnek a hajóhoz, a úszó teljesítményük az messze-messze felülmúlja egy vitorláshajónak a sebességét, úgyhogy úgy játszanak körülöttünk. Párban vagy családban működnek általában, hogyha családban vagy csapatban vannak, akkor nem ritka az, hogy 15-20 delfin mászkál a hajó körül. Úristen, oda tényleg el kell menni, hát és ráadásul ez pár száz kilométer, tehát nem egy ilyen 86 órás repülőút, meg ilyenek, de jó. Na, tehát azt mondod, hogy gyakorlatilag minden kis faluban, meg mindenhol, mivel ugye ebből élnek, nyilván van halpiac. Kipróbáltad a tengervizet, már tudod, hogy tésztát nem lehet, tehát hogy gyakorlatilag megtanultad az egészet, újra kellett tanulnod akkor tulajdonképpen az egész konyhai dolgot, nem? Sok újat kellett tanulni, igen, vagy lehetett tanulni, és ez de jó. De ez tök jó. A bőség zavarával megjelensz egy ilyen halpiacon, ahol ugye szembesülsz azzal, hogy elképesztő mennyiségű, fajtájú hal van, aminek mondjuk nyilván most már igen, de hát az elején ugye azt sem tudtad, hogy melyik micsoda, tehát hogy van egy vége, meg egy eleje, de hogy melyik jó ízű, milyen ízű, meg hogy választod ki? Most a frissességétől eltekintve. Tehát, hogy azt is most már megtanultad, hogy működik? Általában ezt ráböksz, hogy nem, ezt tetszik? Igen, egy oráda, igen, az teljesen jó, vagy egy vörös sügér, de nagyon sokszor veszünk szavam ne feledjem, majd a kagylóról még mesélek, de nagyon sokszor veszünk egyébként tintahalat, nagyon egyszerű az elkészítése, és nagyon ízletes, nagyon finom, olcsó alapanyag. Tehát, hogyha jól csinál, akkor nem az a rágós ízé, amit az ember itt tologat a szájába, és ilyen mirelit valami igen? Igen, a kagylóról meg az jutott eszembe, hogy egyre több helyen vannak Horvátországban kagylótelepek, ahova vagy odamész a hajóval, akkor ott húzzák fel a kötélről a kagyló. Ezek telepített? Hát igen, ezek olyan természetes vízben lévő, de mesterségesen létrehozott kagylótelepek. Amúgy egyébként a horvát vizekben, hogyha leszúrsz egy botot a vízbe, akkor arra a következő év tavaszára azon kagylók lesznek. Belógatsz egy kötelet a vízbe, és békébe hagyod, akkor azon csüngeni fognak fürtökbe a fekete kagylók. Ennek is megvan egyébként a szezonja, ez inkább a nyár vége, szeptember-október, akkor megnőnek szép nagyra ilyen. Régen a Balatonban is 6-8. Csak így már mintha az is meghalt volna, ott már csak fesztiválok vannak, vagy természetes már nincs, igen. Úgyhogy a halpiacon nem bonyolítjuk túl a dolgokat, nyilván már csak azért sem, mert a hajónak a konyha technológiája azért korlátos. Például grillezni hajón nem szoktunk, sütőt használunk, vagy gázfűzőlapokat. Hát de hogyha valahol kikötök ilyen kis öbölbe, vagy valahol, akkor tudtok ott is grillezni. Tehát hogyha valaki mindenképpen azt akarja, azért az is megoldható, nem? Hát azért a hazai ízeket se felejtsük el. Én úgy szoktam készülni általában egy hajózásra, hogy egy 2 kilós szürke marha a vélszint, azt bepácolok békébe. És igazi nacionalista szürke marha, tehát nem akármilyen szürke marha. Igen, helyes. Ez nagyon pozitív különben, tök jó. Na, és akkor hát ugye lejárkáltatók, beleszerettél, tengerillat, az egy annyira speciális illat, összekeverhetetlen, tehát így tök jó. Hullámzik, hol szürke, hol kék, hol zöld, 4 millió árnyalata van a tengervíznek.
ugrálnak a delfinek, tiszta ilyen idilli poszterképek villannak így az ember szem előtt fel. De hát ugye amúgy te ilyen komoly irodai munkával keresed meg a kenyeredre valót, pályázatokkal foglalkozol, és ehhez képest most itt a hajókról beszélgetünk, mert az előbb emlegetett szerelem, ugye akkor a szerelemre lobbantál többet magaddal, úgyhogy azért hajókról beszélgetünk, mert hogy ti összeraktatok valami flottátot, tehát hogy így nem apróztátok el, hanem van egy rakás hajó, amire bárki felszállhat, tehát nekünk nem kell hajót vásárolni, mert hát ez nyilván nem egy 2 forintos dolog, hanem elvileg, hogyha valaki egy ilyen gasztrotúrát akar mondjuk ott a horvát tengerparton, akkor ti ezt meg tudjátok neki oldani. Tehát én azt mondom, hogy le akarok menni a barátaimmal, és mi nem akarunk ilyen apartmanban bulizni, mert minket nem az érdekel, hanem szeretnék látni 4 kikötőt, halpiaccal, helyi borokkal, szeretném, ha te ott főznél. Tehát, hogy nekem tényleg csak az kell, hogy fölkelek reggel, pezsgős reggeli, kaviár, nem tudom mi, az rád bízom. Tehát, hogy ilyet csináltok ti, vagy ez mi? Hogyne. Tehát itt a mi szolgáltatásaink azok az egyszerű hajóbérbeadástól egészen a skipperrel, így hívják a kormányost a hajózás nyelvén. Tehát, hogy a hajót nem tudsz vezetni, vagy nem szeretnél vezetni, akkor adunk hajóvezetőt, adunk hosteszt, akik gondoskodnak arról, hogy megtervezzék a megfelelő útvonalat, a megfelelő helyeket, előre akár meg tudjuk beszélni, le tudjuk foglalni az asztalt neked a legjobb éttermekbe, elvisznek a halpiacra, megmutatják, hol vannak a delfinek. És ezt gondolom, ez ilyen pénztárca függő, tehát gyakorlatilag ugye, hogy van rá egy keret, már annak, aki mondjuk én szeretnék elmenni, és akkor ezen belül ti akár a fine dining-tól a kis falusi, most nem késdobáló szó, szerintem kis kockás abroszos tengerpart. Nekünk négy településen, 4 kikötőben vannak hajóink, Biográdban, Trogirban, Splitben és Dubrovnikban. Tehát na, ezt kettőt már hallottam, igen. Melyik kettőt? Hát a Trogirt meg a Dubrovnikot, igen. A Splitet is hallottad. Ja, tényleg, oké, rendben, igen. Biográdnak meg az a szép magyar neve egyébként, hogy Tengerfehérvár, ezt onnan tudom, hogy a Google az úgy írja mindig ki, hogy Tengerfehérvár. Igen. De hát ezt nekem meg kell tanulnom, mert ugye Székesfehérvári vagyok. Tehát, de igen? Értjük a Biogradot is, hát itt vannak nekünk hajóink, és szoktam mondani, így viccesen, itt volt a szerelem, amiről beszélgettünk adás közben, hogy ez 4 férfinak a szerelem gyereke. Mind a 4-en nagyon szerettünk hajózni, eltöltöttünk ki mennyit, 15-20 évet különböző tehát tengereken. Véntengeri rókák. Nem mondanám, csak úgy ez a szerelem része volt. És akkor összedugtuk a fejünket, és arra gondoltunk, hogy mi lenne, hogyha ebből üzletet csinálnánk. És aztán így született meg az Azur Yacht, mint brand. De ti versenyeket is szerveztek, nem? Hogyne. Hát ennek a versenyzés része az sokkal inkább az élményről szól, mint magáról a kőkemény versenyzésről. Szeretnénk megmutatni. Tehát nem profik indulnak, hanem kvázi bár néha úgy viselkedünk. Elkap jó, minket a láz. Igen. Igen, de amúgy egyébként az öröme, tehát hogy a maga a hajó öröme, a hajózás öröme a lényeg. Meg igen. Az idejében még egy rendezvényünk lesz, szeptemberben az Azur Business Cup, ez a második alkalommal kerül. És erre bárki jelentkezhet? Ezt mi cégeknek ajánljuk fel, hogy akár elhívhatják a jutalmazni szándékolt munkavállalóikat, a menedzsmentet, a legjobb kollégákat, akár a partnereiket meghívhatják. Ez egy nagyon színvonalas rendezvény. Jó, tehát hogyha valaki legjobb... most így szombat ebéd közben így kitalálja, hogy most elmenne a párjával, férjével, szerelmével, feleség, tök mindegy, akkor ők így nem tudnak? Ők is tudnak, ezt is nagyon szívesen megszervezzük, de erre mondtam, hogy adjuk a teljes személyzetet, az úti tervet, a foglalásokat. Tehát azon túlmenően, hogy van egy yachtmenedzsment tevékenységünk, van egy charter tevékenységünk, a másik nagy terület az utazási iroda szolgáltatás, de ez az utazási iroda szolgáltatás, ez kifejezetten erre a területre fókuszál, hogy hajózás, vitorláshajókkal és a környező... Jó, de ki főz? Te? Hát, ha engem szeretnél elvinni hostessnek, vagy hostnak, akkor megoldható. Ez jó, ez a hostess, ezt is megbeszéljük, mert ugye ez nagyon félreérthető, tehát ez van egy ilyen kicsit ilyen pejoratív történet itt kapcsolódik hozzá. Mindjárt visszakanyarodunk az evéshez, megint tartunk egy kicsi szünetet, és addig remélem, hogy mindenkinek készül a szombati ebéd, maradjanak velünk.
Dunakanyar FM 94.1. A hullámok hullámhosszán. És újra itt vagyunk, köszöntök mindenkit. Ez a Hajnisz Kitchen, vendégem Lukács János. Szia, Hajni! Tengeri medve, vagy nem is tudom minek, kapitány úr, vagy hogy lehet. Tényleg, hogy kell téged szólítani ilyen helyzetben? János. Köszönjük szépen, nem, tehát, hogy ott van valami hierarchia, vagy rangsor, vagy Hogyne, hát a hajón kapitány az van, és kapitány az csak egy lehet, bár igen, többen próbálkoznak egyszerre kapitányok. Főleg, amikor némi kis helyi borocskával meg van támogatva a lendület, igen. De a demokrácia az mondjuk addig tarthat, igen? Ameddig az nyilván nem veszélyezteti a hajózók, illetve a hajó biztonságát. Tehát akkor te vagy a kapitány. Igen, általában. Oké, kapitány úr. Na, tehát ott vagyunk, hogy ott van nálad x darab ember, bazi jól érzik magukat. Hogy válogatod össze a borokat, meg az ételeket? Tehát nyilván nem az van, hogy oké, hogy lemegyünk a halpiacra, és akkor ami ott van, abból veszünk valamit, de hát azért erre föl kell készülni. Tehát, hogy erre te így gondosan készülgetsz, ilyen jóházi asszony idézőjel gyanánt, vagy házi gazda gyanánt, vagy ez mindig ilyen ad-hoc jellegű, vagy kitereled őket oda, azért, hogy menjenek érezni jól magukat. Erre van egy aranyos történetem, még egy 15 évvel ezelőtt egy versenyre mentünk egy baráti körrel Horvátországba, és azt még nem mi szerveztük akkor, és megérkeztünk, és a hajók még nem álltak készen a úgynevezett check-inre, tehát a hajó átvételre, viszont a kocsikból kipakoltunk, és a mólóra kiraktuk a táskáinkat, és azt vittünk magunkra egy kis borkészletet, gondosan összeválogatott hazai borokat. Akkor az még az időszaka volt a dalmát borágazatnak, amit nem szívesen tapasztaltunk meg. Igen. És a mi hajónk egyébként a mólón, a sorban, a 21-22 versenyhajó közül az legelső volt. Tehát mindenki, aki ment átvenni a hajóját, vagy aki cuccolni, vagy vitte oda, az látta, igen, és láttak ott egy hegynyi boros ládát, és kérdezték, nem hogy ez tudtuk, hogy elsüllyed a hajó? Központi ellátmányban mindenki vehet, és mondtuk, hogy nem, ezt mi el fogjuk fogyasztani. Mindet? Nem mindet. Akkor miért hoztatok ennyit? Hát mert ugye a 4. napon kellemetlen lenne, hogyha mondjuk a Jászdának a rizlingje elfogyna, és pont azt kívánná valaki mondjuk egy frissen készített hal vacsorához. Úgyhogy ez egy ilyen legenda számon menő történet, hogy rettenetes mennyiségű bort vittünk, de nem azért, hogy mind megígyuk, hanem hogy legyen mindig választék. Tulajdonképpen a magyar bor hírnevét öregbítettétek, mondhatjuk így, nem? Hát igen, azért jutott belőle, szűk körbe, tehát hogy akkor másnak ebből nem is jutott? Tehát tényleg egy ilyen versenyen, ahol elindul, hát a Balatonon is van ilyen, de hát ugye van a kék szalag, ugye? Tehát, hogy ennek most megint ilyen reneszánsza van, tehát, hogy egyre többen térnek vissza, egyre több ember lendül ebbe bele, vagy kezdi el, vagy szerelmesedik bele ebbe a történetbe. Itt van ilyen versenyeken ilyen átjárás? Vagy hogy mindenki küzd, mint az állat, teker 3-4 napig, vagy 2 napig, vagy nem tudom meddig, vége van a versenynek, és akkor utána hazamegy? Tehát, hogy... Ugye tipikusan, amit mi szervezünk, azok túraversenyek egy pályafutammal, de amatőrök részére. Tehát itt még egyszer hangsúlyozom, hogy nem elsősorban a versenyen való győzelem, vagy a nyerés a fontos, hanem a részvétel. És nagyon nagy hangsúly van a szárazföldi programokon, a tájon, a gasztronómián, a borokon, és így tovább, és így tovább. Az Adrián nagyon sokféle típusú verseny van, vannak sokkal keményebbek, most pont olvastam, egy hónappal ezelőtt került megtartásra a PCB nevű verseny, ez a Paraguja Cannonball. A Paraguja szigetről azt kell tudni, hogy az a legtávolabbi sziget a horvát partoktól, egy darab világító torony van rajta, szerintem a terület az kisebb, mint 1 hektár. Azért többen most így az anyósuk képét vizionalizálták maguk elé, hogy oda elvinni kirándulni, igen. Az azért is érdekes, mert egyébként a paraguzsai világítótornyot egy házaspár működteti, ahol a férfi, aki hivatásos világítótorony őr. Ez a hivatásos világítótorony őr. 22 évet töltött büntető vagy fegyintézetben. Tehát ő megszokta, hogy nem lehet elmenni a szigetről. Igen, és volt fel egyébként televízió műsor is, hogy került oda. Na mindegy, és ez a Paraguja Cannonball nevű futam, ez arról szól, hogy a partokról elindul a futam, minimális a szabály, egyetlen egy fontos dolog van, meg kell kerülni Paraguja szigetet, és vissza kell menni Biográdba. Ennyi. És az, hogy tudja bebizonyítani, csinál róla egy fotót? Vagy hogy megkerült-e? Igen. Hát nyilván azért itt megvannak azok a feltételek, lásd például a GPS nyomkövetés, vagy akár a zsűrihajó már ott vár, vagy bármi, igen. De azért ezek keményebb versenyek. Itt azért 400 mérföldről beszélünk, ami nagyjából olyan 750-60 kilométer légvonalba. De hát ugye ezek vitorláshajók, és ezek nem mindig tudnak pont abba az irányba közlekedni, hát amerre persze, a célpont van. Visszafele fúj a szél, meg nem tudom, szóval azért meg kell küzdeni az elemekkel is. Így van. Tehát ez egy kemény történet. Azt hiszem Fanándinak a csúcsa most a Föld
kerülő versenyen egy nap alatt 400 mérföld volt, de hát ő más kategóriában versenyez. Igen. Ez a Paragusa Cannonball, ez ilyen 2-3 napig szokott tartani, és addig éjjel-nappal mennek a hajók, mivel koratavaszi verseny, ezért aránylag kemény viszonyok is előfordulnak néha. Ott nem a főzésen gondolkodnak, meg hogy mit tegyenek, meg mit igyanak. Hát persze, ez hozzátartozik, mert hogyha nyerni akar, akkor nyerni akar, de hát azért enni kell. Tehát akik hozzád mennek, most akár a vendégek, akár a barátok, bárki, hát azért ti nem ebben gondolkodtok. Igen, mi azt szoktuk mondani, hogy nem elvenni akarjuk a kedvet a hajózástól, igen, hanem meghozni, mert igen, vannak olyan körülmények, ami egyébként, ha valaki pont akkor csöppen bele egy vitorlás túrába, és ez nem az Adriára jellemző elsősorban, de mondjuk nyitottabb, nagyobb tengerfelületekre, nagyobb hullámok esetén nyilván az a válasz, hogy soha még egyszer az életbe nem. Köszönöm szépen, sőt, most ki akarok azonnal szállni. Azért a tenger közepén az nehéz. Igen. Jó, hát maradjunk abban, hogy bízunk benne, hogy ilyen rossz idők azok ritkán vannak, és inkább a kellemes élmények. A kellemes élmények azok, amik dominálnak. Neked van kedvenc ételed? Ami a dalmát, tehát hogy nem magyar, hanem az ottani ételek között van kedvenced? Sok. Több is. Igen, és egyet kellene mondani? Hát igen, válasz ki egyet, ami olyan, hogy tipikusan dalmát, tehát ott lehet fogyasztani, mert az alapanyagot ott tudod igazán jó minőségben beszerezni, és te is meg tudod csinálni, sőt, bárki meg tudja csinálni, mert én azt szeretném, hogy adnál nekünk egy receptet, amit föltehetnék a Hajnisz Kitchen oldalára a Facebookon, és akkor azt ott bárki elkészítheti, hogyha akár lenyaral, vagy akár, hogyha olyan, akkor itt is meg tudja csinálni. Van ilyen? Igen, ez egy multifunkciós recept egyébként, mert bármilyen jó minőségű fehér húsú halból, tehát azt itt is be tudjuk szerezni, tintahalból, vagy akár rákból, óriás garnélából, tigris garnélából lehet készíteni. Alapanyagoknak egy nagyon fontos, pontosan minden alapanyaga olyan, ami Dalmáciában honos alapanyag, ott is be lehet szerezni, ott ugye Blitvának hívják a spenótot, ezt itt nálunk is be tudod szerezni. Akkor viszont kell fokhagyma, tehát hogyha rák, meg spenót, akkor fokhagyma, az tuti nem maradhat ki, ez 1000%, igen. És akkor még minden maradhat ki, a fehérbor. Hát az alap, igen. Az olívaolaj nem maradhat igen. Ki. És petrezselyen, vagy valami? Petrezselyemet azt ebben nem feltétlenül szükség. Jó, már nem tudjuk mi a recept, csak szedjük össze az izékat. Igen, de most nem tudok beszélni arról, hogy akkorákat nyelek, nagyon éhes vagyok. Tehát ott tartottunk, hogy spenót, olívaolaj, fokhagyma, fehérbor, játszok mondjuk rákkal a játékot. A rákot azt külön kell elkészíteni, az csak a végén kerül egyébként be, és az se baj, hogyha a rákot csípősre készített, tehát nagyon csípős olajra. Igen, és éppen egy percet tört a forró olajba, félreteszed, és elkészül közben a másik serpenyőbe a spenót, és a nagyon fontos, meg lehet bolondítani, például a gorgonzola sajt. Ezt leírom, és leírod, és elküldöd, és akkor kiteszem az oldalra, a Facebookon Hajnisz Kitchen kell keresni, ott gyönyörű szép képeket is fogunk mutogatni ezekről az ételekről, meg a tengerről, meg a delfinekről is állítólag. Várjuk Önöket máskor is. Nagyon-nagyon szép szombat délutánt, és kellemes vagy jó étvágyat az ebédhez. Köszönöm a beszélgetést, szia Hajni! Hello! Az óra szól, a munka vár, az álom újra messze száll, rám talál és földen át egy hétfő reggel. Menni kell és tenni kell a dolgaim, vagy péntek estig újra áll a pár. A stressz, a főnök szétfeszít, de tűrök, mint egy sziklaszírt. Szétesem és újra kezdek másnap minden. A szürke szolga életembe már csupán a sárga csekkek visznek némi színt. De péntek este végre a célszalaghoz érve rám nevet a nagy világ. Csak átölellek téged, s az álmaimnak élet, és nem szól végre senki se ránk. Egyszerű a képlet, nagyszerű az élet, csak annyi kell, hogy gondtalan boldogan éld meg. Egyszerű az élet, 7 naponta péntek, 7 napig a földön már vissza se térek. Fájt kicsit a landolás, a felkelés, az indulás, álba vágott rendesen egy újabb hétfő. Vágom már a centiket a prés alatt, és vágyom rá, hogy újra
szállni láss. Hisz péntek este végre a célszalaghoz érve már ránk nevet a nagyvilág. Csak átölellek téged, s az álmaimnak élek, és nem szól végre senki sem ránk. Egyszerű a képlet, nagyszerű az élet, csak annyi kell, hogy gondtalan boldogan éld meg. Egyszerű az élet, 7 naponta péntek, 7 napig a földön már vissza se térek. Felcsatolva szárnyan, táncolunk egy bárban, viszont vágy, viszont ér. Égbe szállni párban, szemmel éjjel bátran, s hagyni 2 napig csak vigyen a szél. Csak annyi legyen a cél, hagyd, hogy vigyen a szél. Csak annyi legyen a cél, hagyd, hogy vigyen a szél. Egyszerű a képlet, nagyszerű az élet, csak annyi kell, hogy gondtalan boldogan éld meg. Egyszerű az élet, 7 naponta péntek, 7 napig a földön már vissza se térek. Egyszerű a képlet, nagyszerű az élet, csak annyi kell, hogy gondtalan boldogan éld meg. Egyszerű az élet, 7 naponta péntek, 7 napig a földön már vissza se térek. Egészségkód. Figyeljünk a jelekre. Olá Andrea műsora azoknak, akik szeretnének többet megtudni a testük és a lelkük működéséről. Orvostudomány, természetgyógyászat, pszichológia és életvezetés. Egészségtudatosság felsőfokon, minden kedden délután. Az Egészségkód együttműködő partnere a Trend FM. A műsorszám termék megjelenítést tartalmazott. Reklám. Az autózás múltja érdekes, izgalmas, rejtélyekkel és kalandokkal teli. Ön is kíváncsi rá? Veterán Garázs magazin. Nem csak szakembereknek. Keresse az újságárusoknál. Hippodrom és lovarda. Egy magazin, mely fantasztikus kivitelben exkluzív tartalmat kínál a lovak, a lóversenypályák és az istállók szerelmeseinek. Lovazz velünk! Hippodrom és lovarda. Keresd az újságárusoknál, a CBA-kban és a jobb benzinkutakon. Üdvözlöm Önöket! Radics Márk vagyok, a Sztárlimonádé főszerkesztője. Havonta megjelenő bulvárlapunkban csak is az Önök kedvenceiről írunk. Keressenek minket az újságárusoknál. Láng József színművész vagyok. Már 55 éve, hogy estéről estére a színpadra lépek, és már 5 éve, hogy hónapról hónapra a Pepita magazint olvasom. Pepita magazin. Film, színház és a nagyvilág. Keresse az újságárusoknál. Recept és rejtvény. Mindenkit lefőzhet. És még nyerhet is. Recept és rejtvény. Főzzön, vegysen, nyerjen! Úgy ennék egy kis édességet. Együnk halvát. Mit? Halvát. Júj. Pörkölt és őrölt napraforgómagból készült finomság. Egészségesebb a csokinál, gluténmentes, tele van fehérjével, elvitaminnal és vassal. Többféle ízben kapható, én mindent nagyon szeretem. Jaj, de finom! Ide vele! Halva, a napérlelte egészség. Keresse a CBA és Coop élelmiszerboltokban. De finom. Én mondtam. Reklámot hallottak.